A mai előadásunk az amatőr csillagászok és asztrofotósok közében egy végtelenül megosztó téma, mégpedig ez az asztrofotózás mobiltelefonnal. Meg fogjátok látni, hogy ez miért megosztó. Van, aki rettenetesen ellenzi a dolgot, van, aki pedig teljes szívvel mögé tud állni. Ezt majd az előadás végén mindenki önmagának eldönti, hogy melyik mellett foglal állást. Minden esetre föltenném az első kérdést, miért asztrofotózzunk mobiltelefonnal, amire egyébként a válasz az, hogy nem asztrofotózzunk mobiltelefonnal. Itt akár meg is köszönhetném a figyelmet. És meg is fejezhetném az előadást. Tehát ezért mégsem ezért vagyunk itt. Nem eszik ilyen forró a kását. Ugye azzal indítottam, hogy valaki ezt nagyon ellenzi, hogy miért van rossz híre a mobiltelefonos asztrofotózásnak. Azért, mert az általános vélekedés és a tapasztalat az, hogy a mobiltelefonos asztrofotóknak a nagy része az egy értékelhetetlen, kvázi igénytelen munka. Nem megfelelő érzékenységű telefonnal készülnek ezek a felvételek, rosszul rögzített vagy feldolgozott, vagy egyáltalán nem feldolgozott képet publikál az, aki ezeket a képeket készíti. Mondhatnánk azt, hogy nagy többségük tudatlan, de nagyon lelkes észlelő, aki a kezdeti örömét, hogy ő valami gyönyörűt lát a távcsőben. Ezt szeretném megosztani az egész világgal, csak ennek azért van egy színvonala, ami általában a csillagászok, tudománykedvelő emberek, és az asztrofotósok, akik ezt komolyabban művelik, szeretnek egy szintet tartani. És ezt általában a mobiltelefonos képek nem tudják hozni. Illetve azért, mert ki próbálta már a mobiltelefonos asztrofotózást, akár csak egy kicsit is könnyedebben véve, vagy vért izzadva, azt tudjuk, hogy ez egy borzalmasan pontatlan, és egyébként mellette egy nagyon nehézkesen használható dolog, sokkal egyszerűbb a valós céleszközökkel asztrofotózni, és ezért van ennek egy eléggé rossz híre. Minden esetre, igen, ezt mutatni pár példát, szóval nem tudom, aki ismeretes a csillagászatban, mit látunk a képen? Orion kő. Igen, ez az Orion kötnek a belseje, illetve egész pontosabban a trapézium akar lenni. Itt középen. Lehet, hogy így kivetítve eléggé jól látszik, de monitoron nézzük, ez egyébként egy borzalmas fotó. Még egy kis távcsőben is jobban látszik ennél a trapézium, nem pedig, hogy egy fényképen, aminek pont az lenne a célja, hogy olyanokat is megmutasson, amit adott esetben szabad szemmel, vagy akár a távcsővel nem látnak. Vagy ez az elmosódott paca, ez egy Saturnus akar lenni. Ez egy mobiltelefonnal készített Saturnus fotó. Egyébként gyönyörű szépen demonstrálja azt, amikor a légköri diffrakció miatt szétcsúsznak a hullámhosszok. Ugye itt fölül van rajta egy kékes elmosódás, itt piros, meg középen valami lencse. Ez egy Saturnus akar lenni, hát ez persze nem így néz ki, még szabad szemmel, vagy távcsővel hullárban sem, hogy egy fotó. Vagy ez a csíkos, az egyik oldalán placában, még vannak különböző pöttyök, hát ez állítólag a Jupiter. Szia! Szóval igen, ez elméletileg egy Jupiter akar lenni. Általában ilyen képeket töltenek fel az internetre azok, akik mobiltelefonnal asztrofotóznak. Hogy mondjam, ezek elfogadhatatlan felvételek. Pedig egyébként lehetne ezt egészen jól is csinálni. Ez a fotó, ez tipikusan a kezdők szerencséje, ez életem első asztrofotója, amit meg mertem osztani nagy nyilvánosság előtt. Ez egy kattintásos, még csak telefontartom sem volt, fogtam szépen a telefonomat rá az okulára, és ez a 10 000 fotóból egy, ami ilyen jól tud sikerülni, hogy szép, éles, kontúros, minden klappol vele. Megjegyzem egyébként akkor nagyon jó is volt az ég, tehát ezek
egy jól sikerült holdfotó a mobiltelefonnal. Egy kicsivel, hogyha az ember jobban belemélyed a dologba, már tudja, hogy nem egy fotót készítünk, hanem videófelvételt, és abból készítjük el a fotót, akkor pedig akár apró lépésekkel, egy kicsivel nagyobb lépést ugorva, akár mobiltelefonnal lehet egy ilyen hold fotót is készíteni. Az egy kicsivel nagyobb lépés című felvételem egyébként mikor is készült? Ez 2019-ben, azt hiszem 2020-ban a Csillagképek asztrofotós kiállításon kint volt a Magyar Természettudományi Múzeumnak a falán. Tehát lehet olyan minőségű fényképet is csinálni mobiltelefonnal, ami azért megállja a nagyobb között is a helyét, de nem egyszerű. Vagy kis odafigyeléssel egy egészen megdöbbentő Jupiter fotó Tóth Imrétől. Mondjuk azt is tudni kell, hogy neki ehhez egy 150 millis Maxotov távcső kellett. Az egy nagyobb műszer már, tehát ez már egyáltalán nem a kezdő kategória. Én nem is nagyon szokott mobiltelefonnal fotózni, egyszerűen csak kíváncsi volt rá, hogy az ő nagyobb távcső, amit nem a kezdők használnak, és már ő sem kezdő asztrofotós volt, mit tud készíteni. Ugyanígy készítette egy Saturnus felvétel is. A felső Saturnus az egy mobiltelefonos, az alatta lévő az pedig egy ASI 224 MC kamerával készített rendes, tisztességes Saturnus felvétel. A kettő egészen szépen értékelhető, összevethető, igényes felvétel, bár azért aki hozzászokott egy ASI kamerával készített felvételhez, az azért látja, hogy jóval kontrasztszegényebb, színszegényebb az, ami a mobiltelefonból jött, de mégis ez azért jó példa. Tehát ilyen egy jó bolygófotó mobiltelefonnal. És hogyha már elég sok tudást összeszedhetünk, akkor belevargatunk a mélyűbe is. Ez a Messier 57, tehát a gyűrűsköd a Land csillagképben. Ezt is mobiltelefonnal sikerült elérni, de megint csak nem az egykattintásos módszerrel, hanem ugyanúgy, ahogyan amúgy egy normál asztrafotót készít el az ember. Tehát több felvétel, hosszú záridővel, korrekciós képekkel, nem egy egyszerű felvétel volt ez sem. Amiben pedig a mobiltelefonok általában tündökölni szoktak, főleg az újabb modellek, azok az ilyen nagy látószöges asztrotájképek. Erről sajnos nem sikerült kiderítenem, hogy Nemes Ferenc milyen telefonnal, milyen technikával és hogyan készítette, bár nekem az a sejtésem, hogy ez sem egyetlen egy kattintásos export, hanem ez is valószínűleg egy sorozatfelvétel, és annak az eredményét látjuk. Ilyen gyönyörű szépen vonul a tejút a háztető felett. Tehát ezek után feltehetjük a kérdést, hogy szabad-e mobiltelefonnal asztalon fotózni? Nekem erre az a válaszom, hogy igen, de azért több kérdést is tisztázni érdemes, mielőtt erre adjuk a fejünket. Az első az, hogy az eszközparkhoz mérten értékeljük a végeredményt. Mondtam az elején, hogy az ember nagyon lelkes, meg akarja mutatni, stb. Azt tudni kell, hogy ezek a felvételek a többsége az nem lesz egy saját kerekből fotózott a készített kép. Tehát a minősége az mindig alatta fog maradni annak, amit egy céleszközparkkal készített fotónál várhatunk. Azt is mondhatnánk, hogy a mobiltelefonos asztrofotóknak a krémje, ami a legeslegjobb képek, az mondjuk egy kevésbé jól sikerült DSLR-es vagy ASI kamerás képnek a szintjét hozzák. Aztán úgy érdemes ezeket a felvételeket készíteni, hogy miközben csináljuk, legyünk precízek, igényesek. Csináljuk tényleg úgy, minthogyha egy valódi asztrokamerával készítenénk. Figyeljünk a távcsőnek a helyes beállítására, az eszközeink minőségére, minél jobb távcsővel, minél jobb okulárokkal fotózzunk. A
nyers felvételek készítésénél tegyünk meg mindent azért, hogy azok jó minőségű nyersek legyenek, mert jó minőségű végeredményt az csak jó minőségű nyersképeknek a készítésével lehet elérni. Hogyha az elején slempliánok vagyunk, ez a Instára Face-re jó lesz mentalitással csináljuk, akkor abban soha nem lesz semmi. És ezek után ezeket a képeket fel is kell dolgozni. Ugyanúgy, mint ahogyan megint csak ilyen idézőjes, mint hogy egy normál asztalfotó. Ez is egy normál asztalfotó, csak talán egy kicsit másfajta eszközparkkal készült fotó, tehát nyers képeket, egy kattintásos fotókat, azt legritkább esetben publikálunk. Csak akkor, hogyha valami úgy gyorsan mutatni akarok a közönségnek egy jelenséget, de amúgy illik ezeket is rendesen megcsinálni. És mindenképpen törekedjünk arra, hogy fejlődjünk a rögzítési technikánkban, a kidolgozási technikánkban és az eszközparkban is. Én azt javaslom mindenkinek, én sokáig űztem, legalább 3, de az is lehet, hogy 4 évig a mobiltelefonos asztalfotózást, hogy ezt tekintsük egy ugródeszkának, hogy innen el lehet indulni, az alapokat nagyon jól meg lehet vele tanulni, de egy idő után hagyjunk magunk fölött, mert tényleg tudni fogjuk, hogy mikor jött el annak az ideje, hogy egy telefonnal már nem lehet jobb képeket készíteni. És az utolsó dolog, ami szerintem eldönti ezt a kérdést, hogy szabad-e mobiltelefonnal asztalfotózni, kérdezzünk meg olyas valakit, akinek a véleményén azt hiszem releváns ebben a kérdésben. Azt mondom, tehát, hogy ne építsük a gátakat magunk elé, inkább egyszerű módot fogjuk meg az egészet. Ott a távcső, vagy egy nagyobb lencse, bármi, a szomszéd távcső, vagy egy sértő, tegyük oda a mobiltelefont, kattintsuk bele, és lehet, hogy jól fog sikerülni. És ha megtetszik, akkor lehet, hogy oda lépcsön, és fölfelé, hogy ezt fogja értelmezni, veszik, hogy fölfelé, de lehet, hogy ez még másra lefelé, és ha egy mélyebben elmegyünk az eszközöknek, a profi eszközöknek a világában, és lehet fantasztikus fotókat is készíteni. Persze, veszik. Nem tudom, mennyire lehetett érteni, hogy mi hangzott el a felvétel során. Az úr, aki éppen beszélt, dr. Francsics László, a Magyar Asztalfotósok Egyesületének az elnöke, és ebben a beszélgetésben, ez egy Duna TV-n lement ilyen interjú volt, ő kimondottan azt mondta, hogy ne szorítsuk magunkat keretek közé. Igen, és fogjuk meg azt a mobiltelefont, menjünk oda vele egy távcsőhöz, tegyük rá, és kattintsunk egyet. És lehet, hogy tök jól fog elsülni. Lehet, hogy nem, lehet, hogy hosszamos lesz, de hogyha jó lesz, akkor az adhat egy olyan lökést, hogy igen, akkor csináljuk még. Akkor nézzük meg, hogy ez hogyan alakul. És utána ebből lehet, hogy lesz egy olyan fejlődés, hogy az embernek ténylegesen igénye lesz arra, hogy önmaga mögött hagyja a mobiltelefonos asztalfotózást, hogy igen, ez nekem tetszik, ezt én szeretném csinálni. Akkor fejlődő távcsővel, kamerával, stb. És ahogy ő mondta, megindul lefelé egy lejtőn, vagy fölfelé a lejtőn, ez kinek hogyan csapódik le. Egy biztos az ember pénztárcáját nem kíméli a dolog. Na, ez az, így jön a következő dia. De akkor tényleg beszéljünk egy kicsit magáról a dolognak a technikájáról, hogy mi is tulajdonképpen a mobiltelefonos asztalfotózás. Ha úgy vesszük, akkor ez tulajdonképpen nem más, mint afokális fotózás. A szemünk helyett a fényképezőgép néz bele a távcsőbe, ez egy valódi technika, ezt egyébként valós fényképezőgépekkel is meg lehet csinálni, sőt szokták is csinálni egy jó fényképezőgéppel, és úgynevezett projekciós okulárokkal, ez egy teljesen valid technika. Megint más kérdés, hogy azok úgy vannak kitalálva, hogy esetleg csavarmenettel, vagy ilyen click-lock menettel, vagy valamilyen más módon tényleg tökéletesen rögzülnek az okulárkihúzatban. Ellenben ez egy létező technika, csak egy picit nehézkesebb, butított formában, hiszen a mobiltelefon nem erre találták ki. Míg a mobiltelefonos asztalfotózás előnyei. Ha már ennyire sokat mondtam azt, hogy ezt ne csináljuk, hogy semmi jó nem sül ki, de kisülhet.
Ugye az egyik legnagyobb előnye az, hogy mindenkinek a zsebében, asztalán, stb. Ott napul a mobiltelefon. Nem kell egy újabb eszközt venni. Itt van rajta a fényképezőgép, akkor használjuk valamire, kitalálták, fényképezzünk vele. Most az, hogy ez egy virág a földön, vagy éppen a hold fenn az égen, az tök mindegy. Fényképezzünk vele. Azért van. Ráadásul nagyon sok csúcskategóriás telefonnak a fényérzékelő csipje, benne a fényképező, az egy nagyon-nagyon precíz és nagyon jó chip, tehát kár lenne arra hagyni, ha már begyártották. Ezen kívül ott könnyű cipelni, könnyű kezelni, megtanultuk szinte a gyerekekben együtt nőnek fel ezekkel a készülékekkel, nem kell kicipelni a laptopot a távcső mellé, a kamerát, meg minden egyéb más cuccot, nem fogom, begyek a zsebembe, rágom a tartom, aztán csomó mennyi volt az egész. És ugye a mobiltelefonokon egy csomó alapból beépített szoftver is található. Ott vannak a rögzítő szoftverek kéznél, valamelyiken képfeldolgozó szoftvert is szállít a gyártó, hogy kicsit lehet élesíteni, automatikusan a színegyensúlyt beállítja 2 kattintásra. Tehát akár még a feldolgozáshoz sem kell feltétlenül egy számítógépre áttölteni a képeket, hanem ott azonnal a mobiltelefonon, vagy mondjuk egy tableten el lehet végezni, és a publikálás is 2 kattintás, megosztás Insta, Facebook, videó, TikTokra, amit akarsz, hogy minden mehet. Na jó, oké, de ugyanakkor a hátrányai, hát pont ugyanaz a hátránya, mint az előnye, hogy mindenkinél van mobiltelefon. És így nem azt mondom, hogy aki mobiltelefonnal azt fotózik, az egy igénytelen ember, még véletlenül semmi ilyesmit nem akartak mondani, csak a nagy számok törvény alapján olyan ember is fog fotózni, aki, hogy is mondjak, nem tiszteli annyira ezt a műfajt, mint amennyire az elvárható lenne. Aztán ugye, mivel hogy nagyon-nagyon sokféle telefon létezik, nagyon-nagyon sokféle ember, nagyon-nagyon sokféle kitöltött pénztárcával, az alsó kategóriás mobiltelefonoknak tényleg éppen, hogy csak a vacsorámat lefotózom és föltolom a Face-re kamerája van, amivel érdemi munkát semmi módon nem lehet végezni. Maga a felvételeknek a készítése is sokkal nehézkesebb, hogy jól beállítani, mint a céleszközöknél. Mert majd látni fogjátok, hogy tökéletesen kell állni annak a telefonnak, azt nagyon nehéz megcsinálni. Akkor utána a felvételt elindítani, ahhoz taperálni kell, macerálni, megnyomom, az állvány berezek, már nem lesz olyan a felvétel. Ugye ez nem valós a céleszközös asztalfotográfiánál, hiszen ott a számítógépen vagy egy tableten irányítom az eszközparkot, tehát nem nyúlkálok hozzá magához a fényképezőgéphez, nem a távcsőhöz, ezért nem remeg be. Illetve amit említettem, hogy van egy csomó szoftver, na ezeknek a használhatósága az tényleg arra van kitalálva, hogy úgy siszal a fűbe, lekattintom és tök jól elküldöm a haveroknak, hogy milyen jó fej a blöki, de arra, hogy veszteségmentes, igazán kiváló, jó részleteket mutató fotókat rögzítsek, az általában nem feladata ezeknek a telefonoknak. Ugye az asztrofotózás során van egy nagy luxuscikk, ez a fény. Mint úgy értve luxuscikk, hogy nincs belőle elég. Soha nincs belőle elég. Esetleg talán teligolt fotózásnál ott ugyan kékfénybe világít a reflektor, de általában kevés fény van. És ezt a kevés fényben való fotózást mobiltelefonok általában mindenféle szoftveres jelerősítéssel próbálják meg kompenzálni, ami viszont nem valós adatot fog rögzíteni nekünk, hanem valamilyen felturbózott extrát. Persze vannak olyan telefonok, például az én Huawei P30 Pro,
amiben volt olyan kegyes, hogy a gyártó például ezt az úgynevezett veszteségmentes RAW formátumot, ugye a rendes profi fényképezőgépek is fényképeznek, ez tud ebbe is rögzíteni, tehát ezzel lehet valóban olyan adatot rögzíteni, ami tisztán csak abból a fotónból, abból a fényből származik, ami ráhullott az érzékelőre, és nincsen mellette semmi más egyéb maszat. Videózásnál, felvételnél folyton a teljes képernyőt, a teljes kijelzőt, a teljes látómezőt rögzíti a telefon. Nagyon sokszor erre nincsen szükségünk, csak ki kell jelölni egy kis területet, hogy én csak azt a részét szeretném a látómezőnek fotózni, hogy ugye így kisebb legyen a felvett adatmennyiség, kisebb legyen később feldolgozandó adatmennyiség. Erre általában a telefonok nem képesek. A feldolgozásban csak alapfunkciókat látunk, kis élesítés, kis kontrasztemelés, meg ennyi, de a többi dolog az mondjuk esetleg fizetős. És hát ugye nagyon sokszor a telefonoknál, a rögzítésnél van valamilyen nagyon kezdetleges mesterséges intelligencia is telepítve már a telefonokba, ami akár oda is rajzolhat. Ennél a telefonnál volt is ebből egy kis skandalom, hogy van egy olyan rögzítési módja, hogy hold fotózás. És amikor az ember ezt aktiválja, hirtelen látványosan megjavul a képernyőn is a holdnak a kinézete. Hogy most ez azért van, mert valamilyen élesítő algoritmus följavítja az éppen rögzített képet, vagy van egy adatbázisa, hogy kell kinéznie a holdnak, és akkor szépen oda maszkírozza azokat a részleteket, mivel hogy ez egy zárt eszköz, ez soha az életben nem mondja senki, hogy ez most tényleg a hold csak élesítve, vagy fogja a telefon és tudja, hogy mit lát, mit kéne látnia, és oda rajzolja. Tehát ezzel nagyon kell vigyázni. És az egyik hátrány még továbbá, hogy nem használja ki a távcső teljes kapacitását. A teljesen, ja igen, egyébként az AI-hoz ez sem egy valós volt, ezt is AI generálta, mellékesen azért van itt ez is. Tehát ebből is semmi nem valós. Sem az ég volt, sem az ember, sem ez a csoport távcső, semmi. Mind a kettő, ugyan a fénykép, mind a kettő Saturnus, ugyanazzal a távcsővel készült, csak a bal oldali mobiltelefonnal, a jobb oldali, az pedig egy ASI 120MC kamerával. Ez nem egy rossz Saturnus fotó mobiltelefonnal, de hát azért bőséggel látszik a különbség a kettő között, hogy mekkora minőségbeli ugrás, csak az, hogy más a rögzítő eszköz. Mondom, egy kiváló mobilos asztrofotó, egy rossz céleszközzel készült Pentax. Technikai oldalról közelítve a hátrány, az például, ugye a kabásból a szenzorchipből látszik, hogy a Huawei P30 Pro-nak a szenzora az egy 7,3x5,47 mm-es, és 1 mikrométer pixel méretű szenzort tartalmaz. Ez azt jelenti, hogy nagyon sűrűn vannak rajta az érzékelők, nagyon részletgazdag képet tud készíteni, viszont megfelelő fényes körülmények között. A fotózásnál pedig ugye nincs elég fényünk, most mondtam, ott az luxuscikk, hogy sötét dolgok vannak. Egy ASI 120MC-nek lehet, hogy kisebb maga a szenzorlapkának a mérete, csak 4,8x3,6 mm, körülbelül a 3/4, de a pixelei azok majdnem 4-szer akkorák. Körülbelül 300-szor annyi fényt tud összegyűjteni az a célkamera, mint a mobiltelefon. Ez őrítő különbség. Minden, ami a fényútban van, a lencsék, azok elvesznek a fény erősségéből is, fényveszteséget okoznak, és különböző hibáknak, aberrációknak a forrása lehet. Na nézzük meg, hány darab lencse van itt ebben a mobiltelefonnak a szenzor előtt, mire oda vetítődik a kép. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8 icipici lencse van csak addig a fénynek az útjában, amíg odaér a szenzorra. Ha itt valahol valamit elrontottak a gyárban, az vége. Ezzel nem lehet mit csinálni. Ez az ábra meg azt mutatja meg, hogy az előtte lévő összes többi okulár típusban hányfajta lencse van. Tehát ugye számoljuk végig, mondjuk Newtonnal fotózok, van egy főtükröm, van egy segédtükröm, lehetőleg ezek nem visznek bele számottevő aberrációt a képbe, de hol van? Itt van a plösöd okulár, ez a legegyszerűbb. Ez is egy plösöd okulár, kapásból 4 lencse van benne. És akkor még ott van mennyit mondtam, hány darab volt a Beta 8. 12 lencsét megy át a fény, mire a szenzorra jut. Nem éppen ideális, optimális. Az úgynevezett optikai tengelyek párhuzamosítása. Tehát, hogy a fény az ugye itt a szenzor, jön a fény, és annak így pont merőlegesen kell ráesnie, mert különben, hogyha így és így nem, akkor mindenféle ilyen színi hibákat, a képernyőnek világosodását, sötétedését, beremhibákat tud okozni. Ezeket egy mobiltelefonnál megoldani szinte lehetetlen, hogy tökéletesen a látómező közepére és arra tökéletesen merőlegesen nézni. Próbálom is demonstrálni. Itt van nálam pont csak úgy véletlenszerűségből egy okulárkihúzat, mert egy amatőr csillagásznál miért nem legyen mindig a hátizsákjában egy okulárkihúzat. Itt egy okulár. De nem is, ahol? Én is tudom, mit csinálok. Itt van egy mobiltelefont tartok. Fogom a telefont. Először megpróbálom így itt a fő kamerájára úgy helyen közel központosítani. Középen nem? Hát tudja az öreg ördög, hogy középen van, fogalmam sincs, ezt majd a látott kép mutatja meg, hogy akár ilyen 10 mm elcsúszással is jó lesz a központosítás, vagy sem. Fogom az okulát. Ezt ide belehelyezem. Ráhúzom. Jól ráhúzom, nehogy elengedje, de aztán persze lehet, hogy itt már kapásból elmozgott a tengely, amit az előbb beállítottam, meg ki tudja. És utána fogom ezt az egészet rárakom. Az okulár kihúzatra. Megszorítom, ki ne essen, és kiesik. És kezdhetem előről az egészet. Mert nem fogta meg. Vagy kormány. Ennek egyébként súlya van. Ez le. Ez le. Ez nem meglevedés. Hogy néz ki ez egy asi kamerában? Itt a kamera. Itt a kihúzat. Et voilà. Ez központos. Ez nem esik ki, nem kornyad le. Ez benne van. Ezt így esztergálták össze, 10 mm pontosan. Vagy hát legalábbis lennél, jó, valami kis operáció itt is biztosan lesz. De mennyi idő alatt raktam rá a kamerát, és mennyi ideig manárkodtam a mobiltelefonban. Tehát ez, higgyétek nekem, sokáig csináltam, ez nem buli éjszaka az újhold mellett, amikor tényleg semmi nincs, csak mondjuk a piros fejlámpa, és akkor így leesik a telefon a földre, azt keresed, eltűnik a csavar, ez az amaz. Nem. Meg hát ugye van ennek az egésznek egy pénzügyi vonzata, amikor is mondtam azt, hogy egy jó mobiltelefonra van szükség. Most direkt túlzok a példában, de rákerestem ma, hogy így 2024-ben mi a top asztalfotós mobiltelefon. Ez pedig a Samsung Galaxy S23 Ultra, amit jelen pillanatban gyors Google kereséssel 489.990 forintért, közel fél millió forintért lehet megvásárolni. Jó, lehet, hogy hitet kell felvenni, vagy az emberhez a szolgáltató hozzáadja a havi 20-30 ezer forintért, de akkor is hosszú távon legalább fél milliót kell érte majd kifizetni. Ezzel szemben.
benn maradt az 585 MC, nem az 585 MC, hanem az, amit most mutattam. Ez egy ASI 662 MC, jelen pillanatban a távcsöves boltokban. Nem 193.500, hanem 140 valamennyi ezer forintért vásárolható meg. És akkor van egy baromi jó, tényleg egy nagyon-nagyon jó bolygókameránk, és még maradt fent egy csomó pénzünk a Galaxy S23 Ultra mellé, amiből esetleg vehetek egy tök jó 90x900-as. Az már egy egészen jó kezdő távcsövet, EQ3 mechanikával, plusz óradéppel, ezt csak Google együtt, 345 ezer, és még mindig felmaradt 144 ezer forintot. Amiből mondjuk vehetek még ezt, azt, vagy nem költöm el. Tehát nem érdemes olyan jó mobiltelefont venni, hogy csak azért, hogy azt okozzunk. Persze a kettő nem így szokott egymás után jönni, de akkor is érzékelhető, hogy egyszerűen nem éri meg olyan jó telefont venni, hogy jó asztalfotót készíteni. Csak magára az is meg. És akkor ezek után hogyan kell készíteni a jó afokális, mobilos asztalfotót? Azt már tudjuk, hogy jó telefon kell hozzá, jó mobiltelefontartó kell hozzá, jó minőségű okulárak kellenek, amik már önmagukban jó képet produkálnak és nem torzítják a látványt. És ezek után pont úgy kell magukat a felvételeket is csinálni, mint hogyha azt egy rendes asztalkamerával tettük volna. Bolygófotózásnál például ugye úgynevezett Lucky Imaginget használunk, videót veszünk fel, nem egyetlen egy képfelvételt készítünk. Ha mégis egy fotót csinálunk, akkor azt lehetőleg tömörítetlen, tehát a RAW file formátumban rögzítsük. Ha mély jeges fotókat készítünk, akkor azok mellé bizony a korrekciós képeket is meg kell fotózni, a darkokat, a biasokat, a flateket, és utána ezeket az asztalfotós szoftverekkel, a nyers felvételeket fel kell dolgozni. A bolygófotózás, a szolfotózás, az a Lucky Imaging-es szoftvereket, a mély jegeshez pedig a különböző mély feldolgozó stackelő szoftvereket, Serial, PixInsight, stb. A magyarázó ábrán, nem tudom mennyire látszik, valószínűleg semennyire, majd ha ez kikerül a YouTube-ra ez a videó, akkor majd belinkeljük a diasort is, és akkor mindenki megnézheti magának ezeket a felvételeket. Tehát ez egyszerűen eljátszottam a gondolattal, megnézegettem, hogy mit tud ez a mobiltelefon, úgy, hogyha csak egy fényképet lövök a Holdról, és utána azt dolgozom fel egy RAW formátumot, meg hogyha rendesen bolygófotózós Lucky Imaging módszerrel csinálom. Igazából egyik kép sem tetszik nekem. Az egykattintásosnak nagyon szépek a színei, nagyon jók lettek a Holdnak a tónusai, viszont elmosódottak a részletek. A Lucky Imaging-esen meg ugyan jók a részletek, meg kicsit túlhúztam az édesítést, viszont nem jók a színek. Valahol a kettő felvételnek az egyesítése az adná a megfelelő eredményt. Milyen mobiltelefontartókat tudunk beszerezni, ha mégiscsak erre adjuk a fejünket? Hát a legegyszerűbb és legolcsóbb, ez direkt ma megnéztem, ez kb. 5000 forintért vásárolható meg az egyik hazai távcsőboltban. Van rajta a logó, aki erről le tudja olvasni, ezt majd megtudja, hogy ez a budapesti távcsőceg. Tehát ezt például ott lehet megvenni, ez az egyik legegyszerűbb. Van rajta itt egy gyűrű, amivel rá tud harapni az okulára, illetve itt egy tartó, amiben be lehet szorítani a mobiltelefont, és akkor itt ezzel a linkkal lehet rá pozícionálni a telefonra. Akkor létezik egy másik féle tartó, ez egy picivel precízebb beállítást tesz lehetővé. Egy ilyen másfajta szorítóval megy rá az okulára, és akkor utána, hát ez, hogy nem
szétszerzni se tudom. Nem jó. Mindegy, annyi. Szóval van ez is, nem jó. És hát van itt ez a mobiltelefontartó, ez a mobiltelefontartó Rolls-Royce a márkájára, de azt hiszem ez egy Celestron márkájú mobiltelefontartó. Mondjatok egy számot, hogy mibe kerül. Nem, a 100 000 azért nincs, az azért tényleg az pofátlanság lenne, de ez egy 33 000 forintos mobiltelefontartó. Megjegyzésként egy ASI 120 MC bolygó kamerát, azt mondjuk 40 000 forintért már ki lehet fogni bazárból használtan. Mindegy, hagyjuk, de egyébként ez tényleg nagyon-nagyon precíz, ezen állítólag olyan csavarok vannak, hogy ilyen 10 mm-ekkel lehet minden egyes tengelyben állítani a mobiltelefont, de hát minek? Mindegy. Aki ezt szeretné, ezt csinálhatja. Mi legyen a célpont, amit fotózni szeretnénk? Hát én azt javaslom a kezdő bolygófotókból és a kezdő mobilos asztrofotósoknak, hogy esetleg első körben a holdat, vagy a bolygókat, esetleg üstököseket próbáljanak lefotózni. Ez a C2020 F3 Neo Vize, azt hiszem Vize így kell ejteni, mert ugye az infravörös obszervatóriumnak a nevéből jön. Az üstökösnek egy ilyen afokális projekcióval készült fényképe, ezt még 2020-ban fotóztam, mert olyan helyen volt otthon nálam az üstökösnek a láthatósága, hogy semmilyen módon nem tudtam oda kivinni a felszerelést, és nem tudtam rendes bolygókamerával meglőni, de egyébként még egy kattintásos felvételből is egészen látványosan jól jön az üstökösnek a magja, meg utána a csóvája is. Egyébként ez egy páratlan látványnyújtó üstökös volt, ez nagyon szép volt. Ugye azt említettem, hogy nem egy felvételt készítünk, hanem ezzel az úgynevezett lucky imaging-gel, szerencsés képfeldolgozással, szerencsés képrögzítéssel kell csinálni. Erről van egy 2x2 órás előadás már a YouTube csatornánkon. Nagyon a részletekben most nem mennék bele, hiszen ez nem tematikája az előadásnak, és azt gondolom, hogy az itt megjelentek egy része ezt amúgy is hallotta, többieknek meg lehet, hogy sok lenne. Minden esetre a lényeg az, hogy nem egy fotót készítünk, hanem egy videót készítünk. Mert a videó az nem más, mint sok-sok fotónak az összessége. És utána ebből a sok-sok fényképből egy program leválogatja azokat, amik a legszebben, legjobban sikerültek, amik a legkontrasztosabban, a legtöbb részletet mutatják, és utána ezeket egymásra simítjuk, és akkor azokból kirajzolódik egy idealizált, látott kép. Bennem az animációban itt nagyon szépen látszik, hogy a légkörnek a hullámzása miatt mondjuk így néz ki a Saturnusnak a képe, hogy ilyen reng, mint a kocsonya, de hogyha az ember ezzel a lucky imaging-gel fotózza, nem egy felvételt készít, hanem ugye sok ezred akár, akkor azokból lehet egy viszonylag értékelhető, szép Saturnus fotót is kihozni. Kaputtójás ez a fényképen a ilyen, ugyanis ez nem mobiltelefonnal készült, hanem rendes céleszközökkel, de a lényeg ugyanez. Aki mobiltelefonnal asztrofotózik, annak lesz egy olyan problémája bolygófotózásnál, hogy olyan fájlformátumba fog menteni a telefon, amit egyébként a bolygófotós feldolgozó szoftverek nem kezelnek. Erre megoldás a PIP, ami a Planetary Imaging Preprocessornak a rövidítése. Ez egy nagyon-nagyon okos szoftver, azt a tulajdonságát használjuk ki mobiltelefonos fotózásnál, hogy képes a nagy, teljes képernyőn felismerni a bolygónak a képét, arra stabilizálni a felvételt, tehát hogy az mindig középen legyen, és akár
körbe is tudja vágni picikébe, hogy mondjuk 1920-szor nem tudom mekkora hatalmas felvételből, legyen mondjuk csak 800x600-as, mert az kisebb adatmennyiséget jelent. Tehát egyszerűen körbe tudja vágni a felvételt, és olyan fájlformátumba át tudja konvertálni, amit aztán később az AutoStacker nevezetű szoftver fel tud dolgozni és össze tudja sűríteni a képeket. Beraktuk a diasorba a PIP-nek az elérhetőségét, ugyanis sajnos ez egy Google által fenntartott oldalon volt ennek a projektnek a honlapja, és ez körülbelül egy fél-három idején megszűnt. Tehát a szoftver az eredeti projekt honlapról nem elérhető, mindenféle úton módon kell előbányászni az internet bújjaiból, vagy pedig a mi tárhelyünkre fel van töltve. Ez egy ingyenes szoftver, szerintem nem követünk el vele jogsértést, hogyha itt hoztoljuk, hiszen ezt úgyis eddig is bárki letölthette, használhatta az eredeti oldalról, csak az ott maga a weboldal szűn meg, nem maga a szoftver. Na, amit mondtam, hogy van ez az úgynevezett AutoStacker szoftver, ami leválogatja a videóból a legjobban sikerült képkockákat, majd azután azokat összesínítja, összefűzi, hogy aztán a végén a Registax nevezetű szoftverbe ezeket betöltsük, és abból a homályos Jupyter felvételből, különböző simító algoritmusokkal, élesítő algoritmusokkal, színcsatornáknak a kezelésével egy nagyon szépen fogadható Jupyter felvételhez jussunk. Mint mondtam, ez a normál menete feldolgozása egy bolygófotóknak az, hogy maga a felvétel mivel készül, bolygókamerával vagy mobiltelefonnal, fokális projekcióval, teljesen mindegy. Ezeken a lépéseken kell végigmenni, és akkor lesz egy jó és szép az asztrofotós és amatőr csillagász közösség által is elfogadható jó bolygófotónk. És igazából ennyit érdemes tudni erről a témáról. Én köszönöm nektek a figyelmet, derült sötéteket kívánok mindenkinek,